Aláírta a fővárosi elektronikus jegyrendszer kiépítésére és üzemeltetésére vonatkozó szerződést a Budapesti Közlekedési Központ a német Scheitenbachmann céggel. Tarlós István főpolgármester komoly lépésnek nevezte az időalapú jegyrendszer bevezetését. Az új városvezetés a BKK-t bízta meg az előkészítéssel, és 2013-ra 54,5 millió eurós, 5 éves futamidőre szóló megállapodást kötöttek az Európai Újjáépítési és Fejlesztési Bankkal a finanszírozásról. A főváros 5,5 milliárd forint saját forrással járul hozzá a fejlesztéshez. Tarlós szerint a papíralapú jegyrendszer Európa szégyene kezdett lenni. A most kezdődő beruházás 2017-ben fejeződik be. A rendszer részeként 800 automata be- és kiléptető kaput telepítenek a metró és a kiemelt hívállomásokra, és mintegy 10 000 új érvényesítő készüléket szerelnek fel 2500 felszíni járműre. Ezen túl tehát a metróra és a hívre csak beléptető kapukon keresztül lehet majd bejutni. A felszíni járműveken azonban továbbra is az utasnak kell érvényesítenie az E-jegyet, amit az ellenőrök kézi készülékkel ellenőriznek. A főváros a jegyek helyett 1,5 millió névre szóló csípkártyát bocsát ki, és mintegy 9 millió név nélküli rövid lejáratút. Az első csípkártyát minden budapestinek ingyen adják. A papíralapú rendszert több lépcsőben szüntetik meg. Először a bérletesek kapnak csípkártyát, végül a jegyvásárlók. A kártyák hasonlóan működnek, mint egy bankszámla és a hozzátartozó bankkártya. A számlát a BKK fogja vezetni, a bankkártyának pedig az utazási kártya felel meg, és a számlán lesz nyilván tartva a bérlet. Lehetőség lesz a bérlet automatikus meghosszabbítására, a kártya letiltására vagy a bérlet áttöltésére. A diákok az új diákigazolvány segítségével tudnak majd bérletet vásárolni, illetve a kártyát a rendszerben közvetlenül tudják majd használni. A rendszeresen jeggyel utazóknak is szükségük lesz anonim vagy névre szóló csípkártyára, amelyre előre kell feltölteniük pénzösszeget. A rendszer a főváros szerint minőségi változást hoz, megszűnik a sorbanállás, a jegyeket telefonon és interneten is meg lehet majd vásárolni.